No, szép jó napot mindenkinek ezen a szépséges napon. Én Kis Varázsló vagyok, és hát a mai részben megcsináljuk és legyőzzük az első kristályboszt. Juhu! Na, még mielőtt belekezdenék az egész videóba, azt szeretném még mondani, hogyha hogyha szeretnétek, hogy legyen face, hogy látszódjon itt felül jobb felső sarokban az élő arcom, akkor most mondom, hogy mit kell csinálni, hogy ez megtörténjen. Erre a videóra kérek 100 lájkot. Amint megvan a 100 like, jön az egész videó, vagy ne legyen, hát várját, gondolom. Inkább leviszem a limitet 50-re, hogyha az összes videót összeadjuk, akkor 50 legyen az a like. Jó? Innentől kezdve. No. Szóval, mielőtt belevágnák mindenbe, előtte még szeretnék venni néhány tuccot, például hát inkább healerát veszünk. Nagyon szépen köszönjük. Jól van. Szóval, először is a mostani task. Hello. Na, elmegyünk most Cornéliához, és ott felcuccoljuk magunkkal a legjobb fegyokkal, meg mindenféle más, nem fegyokkal, hanem itemekkel, és akkor veszünk étert is, és ugye, hát high potion az még nem kell, és néhány gold needle-t, mert az jó lesne, hogyha lenne az egész csapatnak. Na gyerekek, skip. Jó van, az egy kicsit sok, jó. Na végre. Most elfelejtettem Thunder nyomni oda. Attack, Magic, Tundra. Gyerkék, ámen, kérlek szépen, PLS. Oké, ez így jó. És meg is döglöttek az enemék, ez mondjuk egy kicsikét hosszabb fight volt, az nem annyira szeretem, de jó. No, jó van. Jó van, meg is volnánk az egésszel. Jaj, de jó. Szóval, ide beérkezünk. És úgyis bemegyünk, és szépen ezt itt megcélzom. Veszünk még 2 cogettet szeretnék venni. Igen. Fullos antidot az... bele is fér. Poti, hát egészítsük ki. Ezreskével. Mennyi a max izé? Ennyit tudunk kipréselni az egészból. Phoenix down, hát nem, azért ez kéne egy izé gold needle, legalább 4 gold needle, az mennyibe kerül? 500, kösz. Ezt majd később, jó van, akkor imádkozzuk ki magunkból azt, hogy ne kelljen kövé változtatásból visszahozni az élők sorába. Egyetlen egy valamit elfelejtettem, Istenem. Bak, az nem volt jó ötlet, hogy most egy kicsit. Nem baj. Oks, ez kiítelve, jó. Pihenünk egyet, de most azon. Jaj, de jó. És hát, ha meglett az 500, nézzük meg. Mindegy, nem baj. Majd később kaszálunk ennyit. Hogy egy fightből meg lesz egy hornány, minden
félem. Jó van. No györkék. Menj az a fájt. Amint majd még ki szeretnénk kívánni magunkból. És hát ugyanaz lesz, mint a lefele menet, csak ott az a jó, hogy nem kell visszajönni, tehát nem, mert ott lesz majd egy olyan teleportálós rész, ahol megvan. Tehát megvan előre csinálva. Elég, hogyha letoljuk ezeket az attackokat és megvan. Döglött. És döglött. Meg vagyunk. Az egész csapat lett. Ó, és már csak 41 XP kell, ha jól látom, vagy 141, nem tudom. Ugyanez a leosztás, kérlek csináljátok ugyanúgy. Azaz. Jó, és itt valami bármi is van. Nem már. Nem ütött kritikát, nem baj. Jó van. Nem, tudtam, ez 401 volt. Vagy igen, 410, bocs. Jó, oks. Miért is megyek? Mindegy. Jó van, akkor... Kívánjatok egy olyat, hogy ne halljak meg. Köszönöm. Jól el fog húzódni, de a boss fight az meglehetősen ez kicsit egyszerűbb lesz, de azért nem annyira, mint ahogy gondolnám, de nem baj. Tehát úgy lenne az, hogy ha jól tudom, a bossnak 1200 HP-je van, vagy mi a szösz, vagy nem tudom. No. Várjál, most megnézem Google-in, jó? Mindjárt jövök vissza, mindenki maradjon nyugton. No, szóval akkor Google. Nem, AI. Kristály. FF1-ben. Na nézzük, mennyi a dörgés. Oké. Várja, eredeti Nintendós. Nem, nekem 1200 HP-t ki kell tankolni neki. Jó van, de az egyszerű lesz. Na györkék, menjünk neki az egésznek, csak előtte ezeket a Lesser Tigeröket kinyírjuk. Bak, miért fiaga? Mindegy. És van. Óhó! Hát akkor én itt nyomok egy items, use, szogettet. Jól van, és akkor miután ez megvan, menjünk, és hiteljük ki az utcsó boss-t. Én ennyit akarok mondani. Ugyanaz a leosztás, mint az előzőbbinél, és nézzük, szerintem az egyen nem is fight lesz. Csú, györkék, ezt... Jó, oké, bocsika, ennyire nem akartak megijeszteni. Ezeket legyakjuk úgy, ahogy vannak, tehát így bim. Kis ügyesek voltunk, nem baj. Ez így is jó. Úgyis 55 van. Jól van azért. Majd amikor ilyen nagyobb, tehát ilyen 500-as, 400... ez sima. Magic. Hát figyelj, Holdot. Az nem anti-party is. Confuse. Hát ha megy, györkék, hát ha.
Nézzük, megy a Confuse-e. Azaz. Öljétek meg magatokat. Idióta. Nem már egy darab nem Confuse. Bemax. Írtsátok ki. Gyakjátok ketté. Van, nem baj. Nem baj. De így akkor megyünk vissza. Nem baj. Van éter. Van éter a tarsóiban. Ma megijedtem, hogy nincsen hang, mert akkor az úgy nem lenne jó. Na jó van. A tundorát rá... Ne. Fú, hogyha ez betalált volna az egyik harcosnak. No, te dög lesz ott, ahogy vagy. Jó van. Megtrollkodtak. Ó, azaz! Nem áll. Minotaurus. Sokat sebzel, de rohadt kevés a HP-d. És... mennyeségnek. Jó van. Jól állunk 4000-rel. Stabil. Kell... Imenimol, Patrice. Azaz. Györkék. Ez be tud minket, tehát kövét tud dermeszteni. Ó, a régi pajtársak. Fú, amikor mentünk azért kiszedni a koronát, meg ott az a fight is volt, amúgy meg most is használnám. De úgyis második körben ki fogják, le fogja varázsolni, ha jól tudom, a slowvarát. Slowot. Ojjaj, ez nem jó. Az jó, üssétek, verjétek a felsőt. Nekem mindegy, csak a varázslót nem, az nagy szar lenne. Na, itemek, use. Potika. Na, mindenki feltunkolva. Azaz. Na, mehetünk. Oks. És... azaz. Szép. Hát, nem. Ó, mindegy. Úgysem tudtak belénk sebezni ezzel rohadt jó. Mindegy. De miért vannak ezek a de nevérek itt, mindegy. Oks. Amúgy meg már... így. Tessék, meg is volnánk. Csak kérlek, ne halljon meg senki most így. És györkék... hát... megyünk. Kérlek. Ja, tényleg úgyis mi kezdünk, szóval, hogy így mindegy az egész. Az egésznek úgyis mindegy. Jó, azaz. Nézzétek. Be Magic! Oh, wow! Fú, ez így most... azt a leborult szivar végig is mindennel. De ez milyen labirintus már? Na jó van. Ha jól tudom, itt várjál, minden megrajzolom magamnak. Tehát szépen felmegyünk, így megyünk felfele. Akkor. Szóval, amikor ide felértünk, akkor megyünk szépen. Elvileg ott át tudunk menni, éppen látom. Aha, ugye itt megérkeztünk. És akkor szépen megy ide fel. Igen, és akkor ide beérkeztünk. Jó van. Már lehet menni alul is, csak... Kérlek, ne. Az nem jó, nagyon nem jó az állapot. Jó, most jó. Most fel kell tunkolni, nagyon szegénykém. Items, use, poti. Még nem is annyira nekinek a visszatöltése. Jó van ez így. Istenem. Jó van ez. Györkék. Kérlek, ne legyen az. Nem.
Nem. Nem. Istenem. Csak kérlek, kapjunk lootból. Oh! Oh! Úristen györkék! Emlékeztem, hogy lootból kaptunk gold needle-t. Én nem tudok szólni semmit, bak. Én úgy helyben lefagytam, ahogy. Azt a rohadt élet, hogy a életbe tudtam ezt összehozni. Hú, de betam. Bocs. Én nem értem, én nem tudtam, hogy Istenem. Azt, jól van. Jó, jó. Szépen átmentünk itt. És ennyi. Tehát mutatom mi a hogy megy a dörgés. Ugye itt végig megyünk ide fel. Igen. És akkor itt befordulunk, átmegyünk és szépen így ide bemegyünk, mert itt van. Valahol itt van, és akkor itt van felül a... itt van felül az teleport kapu. Ja, tényleg. Így. Nagy örkék. Szóval. Fiaga. Kérlek. Működjél, ne dögöljön meg senki, mert most nem akarok XP szintet hála az égnek. Úristen, mi a büdös. Use. Poti. Ez sima ügy, atakkal megoldjuk az egészet. Guys, mondjatok egy áment, de így most rögtön. Étert, azt betunkoljuk mindenkinek. Egyél étert, egyél. Egy fucking szerencsém van. Kérlek, ne. Kérlek. Azaz. Még a hang is megy, úristen. Jól van. Oks. Boss fight. Na gyere ide, Magic. Diaga. És Magic. Haste. A harcosunkat. Jól van, nem? Jó, Haste az megy. Azaz megvan a Haste. Jól van, megvan. Ez is. És Diaga, azaz jön a fény. Úgy, mint a cövek. Mint a... Oké. Istenem. Oké. Attack. Attack. Magic. Deal. Magic. Temper. Oké. Critical. Júj! Györkék, most jön a Gigászi attack damage.
Hoppá! Hoppá! Jön a... Ozoz 200! Haha, mindenki misszeli. Attack. Attack. Magic. Magic. Fiaga. Amennyi. Amennyi. 300 HP. Györkék, holy carry. És meg se sérültünk. Ennyi. Ennyi. Ki van hittelve az első boss? Ennyi. 21-es szint. Jaj, de jó. Hú, ez... És nem ment el a hang. Istenem. És nálam van, és a kis varázslónál van a földkristály. Hú. Köszönjük. Köszönjük. Na szóval, hát... Szóval hát az van, hogy ennyi volt ez a mai videó. Remélem izgalommal és örömteljes volt. Kisvarázsló voltam. Jöjjön az a következő rész. Mert már ezt nagyon szeretném. Mert hát ez most egy kicsikét jó érzés, hogy most megvoganánk. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, szóval kövcsi részben találkozunk, jó? Nem lesz baj.